Így a nap második felében már picit fáradtan túláradó örömmel köszöntünk mindenkit, nektek még vasárnap 10 óra van, nekünk pedig 2 kurvára délután. Egy nagyon menő Toyota Celica GT4, picit még szélesebben Monster kittel lesz a vendégünk, ellene pedig egy olyan Evo 10-es Mitsubishi, ami járt már nálunk, pici módosításokkal, még jobb rallystickkel, úgyhogy ma a japán fanok örülhetnek, már is kezdünk. Jánosom, a tulaj sokszor elküldte nekem a képet, sokszor egyeztettük már, hogy mikor tud jönni a kocsi, és ha jól tudom, ez újkorában, illetve korábban még nagyobb csapásmérő volt. Igen. Most csak mocskosul durván néz ki, meg marha jó a hangja, de ha jól tudom, a technikailag már azért közelebb van egy szériához, pedig ránézés az ember nem ezt gondolná. Nem, hát ugye ez egy csodálatos GT4 volt, amit elkezdtek Time-atakra építeni, és én egyébként onnan ismerem is, tehát egy tök ismerős volt. És hát látod, hogy elmentek a határig minden téren, szénnél lett könnyítve az autó, meg hát akkor jóval erősebb is volt, aztán ugye úgy hozta az élet, hogy kiárulta belőle a motort, hajtást, mindent, és akkor most vett egy másik autót, amiből a motort, váltót áttette, úgyhogy ez most gyakorlatilag egy széria motoros, meg váltós, meg hajtásos. De szélesebb futóművel, igen, mindennel. de Tein futóművel, mindennel, slickkel, tehát hogy ez egy ilyen érdekes kombó lesz, hogy teljesítményre nem fog azért szétfújni mindenkit, ugye az a 256 lovas igen. motor van benne, de a régi futóművet meg mindent azért megőrizték, úgyhogy meg hát ugye jóval könnyebb, mint egy utcai, persze bokócsöves, tehát az azért nehezik rajta. Mondanám, hogy a Liberty Valk Japánban könyörög a receptért. Csabi, mit vársz? Hát azt várom, hogy meg tudjuk-e melegíteni még ma délután ezeket a székeket, mert szerintem azon sok fog múlni. Egyébként meg hát vélhetően akkor meg kell lendítenünk az autót, és utána elfordul mindenhol. Gyakorlatilag vélhetően. igen. Féket Igen. még hírből se. Nem hiszem, hogy hatalmas szükség lesz rá. Játszátok le, kíváncsi vagyok, és akkor tényleg sokat kell melegíteni, mert ezen pályasznik van. János, ki fogja Igen. ezt megtenni? Ő fáradjon el? Igen. Persze. Hát nem, a karom nem Ez akarom, hogy... sisakos, ugye? Ez azért sisakos, mert csőben ne üljél sisak nélkül. Igen. Én a karomat. Bármit kell állítani rajta? Csak a kormány de semmi nagyon extra. Jó. Lehet csak magasságot és kár, Jó. hogy az ember van. De kapcsoló, bármi, semmi. Indít, megy. Egy 10 kör után az egy gyerek. Csabi bácsi, amikor úgy érzi, akkor majd tessen megállni aztán. Addig Jani menjen az Evo-val nyugodtan. Persze, persze. Ennek az autónak igazán különleges a története a Lap Timing műsorban. Azt már sokan tudhatjátok, hogy a régebbi Toyota Celicák közel állnak Jani szívéhez, ezért amikor először felajánlották ezt az autót Lap Timingra, Janinak azonnal felcsillant a szeme, hogy ez még akár jó is lehet. Mentünk már korábban ST205-ös Celica GT4-ral, de ez az autó épített, és valaha Time-atak bajnokságban ment, nem is rossz eredményekkel, igaz, akkor még 411 lóerős volt, és mindössze 1100 kg-ot nyomott. Azóta már a tulaj a gyerekek születése miatt abba hagyta az időre való versenyzést, ezért eladta belőle a motort, a diffiket, a váltót, és csak egy gyári, szinte teljesen széria közeli szett került vissza bele. Persze a zseniális Tein Super Street futómű megmaradt, de a tömeg 1200 kg-ra hízott, a motor pedig kis szoftveres tuningnak köszönhetően a gyári 242-ből 280 lóerős lett. Az biztos, hogy a gumik is okozhatnak galibát, mert bár Yokohama Slick van az autón, azok több mint 10 évesek, ami nem feltétlenül ideális. De ha sikerülne megmelegíteni... A kamera nem ment föl. Ezek szerint. Hogy? Ezek szerint a kamera nem ment föl. De, csak ablakra. Ja, nem ment fel? Hát itt van egy. Szóval. A rajt még jó volt, a váltás nem annyira 46, sokat állt a váltásban. Durvog ezért ez kellően.
Bármilyen sebességgel elfordul. De nem elég gyors az egyenesben. Nem forog le rendesen, szerintem eldúrog, én azt hallom. Aha. Nem forog ki. Aha. Szerintem lehet majd valamit csanyálni. Igen, mert viszonylag hamar fel is váltott, nem? Na igen, azért igen, elvileg még ott lenne azért egy fordulat biztos, de... Öltözhetsz. De már be is torpan. Kőkör 48,858. Baszom, milyen jó időt tudnak. 1 perc 32,265. Milyen jó időt tudnak, te jó Isten. Picit talán jobban megy neki, mint neked. Igen. Kicsivel jobb, igen. Igen. Hogy? Na ez most olyan. Még az első körnek jónak tűnt. Igen. Kőkör 47,141. Hát igen, már 1,6. Igen. Igen, tehát biztos Geci jót tudna, csak ki kéne nyerni belőle valahogy. Bár ezt azért versenyautókhoz kéne hasonlítani Igen. kb. Hát mert sziligumival mindennel. meg szélesítve, meg mindennel, igen. 1,6-tal tudtál jobbat menni, de hát még mindig biztos borzalmasan sok van benne. Most már 47,1-nél tartunk, de már egyen jobb volt a köröd hajtásilag, de még mindig azt láttam, hogy szenvedős az egyenes. Hát szerintem ez a kocsi, vagy ez a futómű, meg ez az ez a leggyorsabb lehetne. Aha. Annyira gyorsan lehet vele kanyarodni. Egy csomószor azért kanyarodok annyival, mert nem tudtam többel odaérni. Tehát, hogy iszonyatosan. Meg jó kezelhető is, mert próbálkoztam azért vele, hogy egy kicsit csúszom már meg. Még így is, hogy szerintem még mindig nem üzemel rajta a slick. Csak ez a motor, ez most így kihagy. Aha. És itt a végére meg a sikánon átjöttem, akkor már láttam, hogy ilyen vízpermet, és onnantól elkezdett kicsit úszkálni is a seggel. Már meg onnantól durrogott Meg is elkezdett folyamatosan. így bedurogtatni. Furcsa, mert ugye kipróbáltam a másik programmal, akkor meg az van, hogy egy nagyon szűk tartományban megy, és utána teljesen megáll, Aha. de akkor sem megy jól. Itt meg azért, ahogy játszottam a gázzal, néha megindul, és akkor úgy elhitettél veled, hogy összeállt, de aztán megint elkezd durogni. Úgyhogy még ilyen valami... Szokták mondani a nézők is, meg mi is, hogy akkor ezt majd kérjük vissza úgy, Abszolút, hogyha le mert van amúgy programozva, mert futóművelek egyébként zseniális, kegyetlen igen. tudna. Pici szünet, és már is megyünk tovább a Mitsubishi-vel. Hán és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makoscipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni. De hát ezt kapta. Na, így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszási listánkra és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit.
Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Na és akkor visszatérünk a Mitsubishihez, ami már volt itt nálunk, de hasonló program problémái voltak akkor, ilyen kis tiltogatások, meg kihagyások, mint a Toyotának. Ez egyébként alapvetően egy egészen szériaközeli Evo 10-es, ha jól tudom, viszont nagyon menő rallisztikkel. Igen, egészen szériaközeli. Pont most már Bilstein gátlók vannak benne, elő-hátul kicserélve a sper, tehát most már rendes sper, hátul ilyen RS van benne. Meg ugye a programhoz nyúltak leginkább, mert most régebben erősebb volt egy kicsivel, de volt ez, hogy néha beledúrogott. Most elvileg azt kiküszöbölték, egy picit csökkent az elején 340-350 ló, de cserébe meg elvileg vezethető. Tehát, És ugye Pirelli Rally Slick van rajta, elől kemény, hátul közepes, ráadásul nagyon-nagyon jó állapotúak, meg kb. Az első olyan, mintha vadi új lenne. Úgyhogy van hova kaparni. Igazándiból kétkörös eredménye valami kevés embernek van, ezért Jánosom, te dönthetsz, hogy a Mitsubisit kimelegítse. Melegítem én. Melegíted? Jó. Egy újabb visszatérő, amely ráadásul már elsőre is nagyon jó időt futott nálunk. De akkor már megint mit keres itt? Két válasz is létezik erre. Az egyik az, hogy azóta pár autó körideje bizony az Evo 10 tulajdonos lelki nyugalmát megzavarta. A másik pedig az, hogy időközben a fiúk által is javasolt módosítások kerültek az autóba, illetve az akkor fellépő minimális dadogás miatt egy új programot is írtak rá. Ugye az Evo 10-es az utolsó modell a Mitsubishi Lancer Evoque nemzedékében, legfőbb különlegessége nem a 2 literes turbós Mivec motor, hiszen az már a 9-esben is benne volt, nem is a kapcsolható hajtás, hiszen ilyennel is találkoztunk már korábban, hanem az, hogy ez az autó már automata váltóval is elérhető volt. Ez egy 6 fokozatú dupla kuplungos váltó, amely az SST nevet kapta. Ebben az autóban is ilyen van, amely főleg a rajtolásnál jön jól, de utána is nagyon sokszor gyorsabb és könnyebb váltani. Ebben az autóban ráadásul a motor is tuningolt, a hajtás is újra van programozva, illetve kuszkós peres diffik vannak olyan feszesre húzva, amelyről messziről is lehetett hallani, hogy az autó közeledik. A tulajdonos elmondása szerint az autó jelenleg körülbelül 350 lóerős és 500 Nm nyomatékkal, 1600 km-es súllyal rendelkezik. Mondjuk látva a leírását, nagy vezérműtengely, hibrid turbó, nagy airbox, nagy cooler, 80-as nyitott rendszer, élünk a gyanúperrel, hogy egy picivel talán erősebb is lehet. A motor mellett a futómű is kapott tuningot, hiszen Öhlins gátlók kerültek bele, a fék is komolyabb, hiszen a szériának ez egy elég gyenge pontja. De vajon mit tud? Természetesen ezen a kocsin is rally slickek vannak, semmit nem bízunk a véletlenre. Azért 64, az megint csak MSB. Igen, az elég jó. Az és a 114 a mai legjobbunk, úgyhogy az se rossz. Kicsit érdekes, mikor kigyorsít, hogy az a automata váltónak a váltása azért fura. De haladós. Megy, biztos. Kör 44,758. Összidő 1 perc 25,347-es. Az mind a kettő nagyon jó idő. Csak megint nem akarja a sorsát. A kék színű Evo 9-es, ami a leggyorsabb ilyenünk volt, az 44,493, tehát
alig 0,2 lassabb, mint a legjobb ilyen, de ugye az agyon volt húzva, az egy űrhajó volt. Szét Igen. reszelt valami volt. Úgyhogy ez most a elfogadható verziók közül egész jól áll. Igen, a piros Evo 8-as mögött van konkrétan pont a listában. Éppen, hogy igen. Az nagyon jó. Az élhető autók közül kurva jó. Csak a kék színű Evo 9 meg a piros színű Evo 8 veri meg, de az Evo 8-as az már nem egész 1,1-del, ott már csak 8 század a hátrány, 44,758, kegyetlen jól megy. Második körbe is így veled? Bocsánat, Na miért? már nézem is Hát, főnök. mert az sokkal A jobban második kör az úgy néz ki, hogy a 8-as nyeri a második kört 24-3, 24-5, ő pedig 25-3. Igazániból igen, ugyanannyit kapsz két körön is. Hát de ott a 8-as a kéket is Ott a 8-as a kéket is megverte két körön. Azért első körben még úgy nem volt a tökéletes a tapadás, így állt össze szépen a történet. Én pont azt néztem, hogy bármire rátámaszt, az gyakorlatilag azzal elfordul. Hát, majdnem igen. De azért még szerintem lehet ez jobb. Tök jó. Majd rajtolj vele, hogy fékgáz és felpörget 5000-re, és utána tök szépen indul el, tehát nem rúg rá. Jó. Egyébként a rajtod az M3, M4 tempó volt, 93-94. Olyan szépen engedi el, nem ez a, tud ez a Aha. hanem egy És azt se felejtsük el, ugye, hogy a két ellenfélhez képest ő ugye automataváltós. Igen. És egyébként pont az első körös kigyorsításodnál éreztem, hogy a váltás úgy nyúlik, tehát nem úgy dobja át, mint mondjuk egy MS, hanem picit azért nyúlik. Ehhez képest eszetlenül jó a kör. Jó, picit rég mentünk vele, de mintha tényleg így érezhetően gyengébb lenne, de cserébe meg egy ilyen nagyon kellemes karaktere lett. Hát meg oké, hogy gyengébben megy, csak teszi a dolgát. Meg ugye a futóműve szerintem sokkal jó. Nagyon jó. Ez nagyon jó. Milyen időt ment korábban? Keresem már is. Mentünk vele, ugye? Igen. 45-6-46-ot ment korábban, tehát majdnem egy másodperccel gyorsabb. Szerintem majd lesz egy másodperc, ha megmelegszik. Hát igazániból 1/10-nél már megveri az Evo 8-at is. Azt szerintem van benne, mert mondom, szerintem picit furcsa, hogy ugye kattog a lift, és így a kanyarba is érzed, hogy egy picit olyan bizonytalan. Míg össze nem zár, addig olyan... Így működik, igen. De amúgy meg marha jó, tényleg. Tehát főleg a futómű az zseniális, most olyan szépen lehet vele. Átmeneti sebességed is 114 volt, tehát hogy ilyen... Ott is nem tudtam teljesen padlón átjönni, mondom, olyan picit bizonytalan néha, Aha. de így is szerintem marha jó kocsi. A sikánon szerintem nagyon gyorsan megy át például. 1.37-es oldalgyorsulás, 1.28-as gyorsulás, az is nagyon jó, és 128-as maximális sebesség. Az se rossz. Nem, bizony. 340-50 lóerővel. Igen, igen. De az 1.37-es oldalgyorsulás az erős nagyon. Azért ez furcsa tényleg. Régen ilyen hangja volt a Wursliba a beengedő kapuknak. Esküszöm. Arra hasonlít. Hát tudom, hogy minek a hangja, csak úgy az jön elő. Mentünk a óriás kerékre, meg a mindenhova. Valaki kint. Kint valaki kemény. Igen, 63, ugyanaz, mint a tiéd, azt hiszem talán 64 volt a tiéd. Szépen elindítja. Az nagyon jó. Ja, a Panamera. Ja. Pedig azt látod rajta, hogy gyors, de olyan kegyetlen, tehát 44-et nem látok bele. Van. De az óra nem hazudik sajnos, igen. Rohadjon meg ez az óra, ez Menet ilyen. közben se azt érzed, hogy kiszakad a vesén. Csak úgy hamar. De ez is bármilyen mérő ki lehet gyorsítani. 114, azért mondom. Ott, A ő napi is. leggyorsabb átmenet. Ő is konkrétan. beleépített egyet, Igen. én is. Jó, azért a kemény slickkelő nagyon sokat számít. Meg hogy jó minőségű, tehát hogy ez... Nem ilyen szeméttelepről összehordott slick.
közepétől kigyorsítva. Kurva jó. Szerintem most állt össze igazán. Igen, én is azt érzem, hogy a második kör lett igazán kajfer. Első kör 44,437-es, összidő 1 perc 24,564-es. Igen, 8 tized már két körön, és azt hiszem 3 tized lesz az egy kör. De még a 7.58 van beírva. Tehát az Evo 8-at már elverte, és fél másodpercre van az Evo 9-estől, az űrhajótól lemaradva. Hát ez 700 lovas volt. Igen, és két körön pedig közeledett hozzájuk. Két körön pedig ilyen 6-7 tizedre van lemaradva tőlük. Nem, hülyeséget beszélek, bocsánat, két körön már csak 2 tizedre van az Evo 8-tól, az Evo 9-et meg már két körön megveri 5000-del. Az igen. Két körön behoztad a másik két autót, és a 44-437, és egy körön is megvered őket. A minimálisan megvered a kéket, és jócskán 2 tizeddel a pirosat. Tehát ahhoz képest, hogy azok űrhajók voltak. Ez is az. De ez nem egyenesbe űrhajó, nem? Egyenesbe is szerintem jól megy, nem de az elképesztően mint jó fordul. Igen, nem az, mint a másik kettő, Gratulálok. hogy... Pedig Hozzá. azokon is ralliszlik volt, meg azok sokkal erősebbek voltak. Azért se gyenge. De ráadásul ez automata De ez olyan változás. nagyon szép egyenletesen igen. megy, csak erős. De tény, hogy nem őrület, de erős. De viszont az minden nagyon jól csinál. 44-4, 718-as GT4 Porsche. Meg ilyen. Brutál jól megy. Ez egy nagyon jó eredmény. Ez Brutál. le a kalappal, és két körön is. És könnyedén. Igen, Azt akartam mondani, hogy mindkettőtökön nem látszik, tehát hogy Könnyedén. hogyha taxiztatok volna valahova. Kb. Vagy vásárolni Nagyon mentél volna. könnyedén azt hittem, bepoloskáztak. Na mindegy. azt hittem, hogy Már fejbe én. csapod. Mi az, hogy könnyedén? Hoppá, tűzök középben, itt dolgozom, bír. Gratulálunk a tulajnak, nagy a változás. Ez könnyedén. Kegyetlenül nagy. Gyerekek, jó gumiók, azt nincs kockázata, hogy szoktuk mondani. Ezek voltunk mára. Ez Jövő az héten is- autó rendben van. Ez nagyon. rendben van, mi? Jövő héten is találkozunk, akkor is tartsatok majd velünk, addig Insta, Facebook, YouTube, TikTok, jövő héten pedig jövünk. Sziasztok! Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.